Közeledünk. Moszkvához. Mindjárt, azonnal. Sem lehet ismerni. Köszönöm szépen minden. Kívánom, hogy megtaláljon. Megtalálom. Sok szerencsét. Mindezt mondja. Megtalálni. Inkább arra vigyázna, hogy el ne veszítsen valamit. Szükségem lenne egy férfira. Még jó, hogy csak egyre. Vezeték neve? Pavlov, Jura. Pavlov Juri. Igen. Apai neve? Mihajlovics, de nem emlékszem pontosan. Születési éve? Tudja, 27 éves, hát körülbelül. Születési helye? Moszkva. Tudja, ő nagyon intelligens. Na nézze, kislány, Moszkvában több száz Jura Pavlov él, és mind intelligens, így nem találja meg. Én nem. Megtalálom. Mit is mondott? Mivel foglalkozik? Nem tudom pontosan. Ő mérnök. Új kocsikat próbál ki. Tehát... Pavlov. Igen, ő az. Pavlov. Szergej Petrovics. Nem, Juri. Ki ő magának? A kedvesem. Értem, hogy a kedvese, de kicsoda? A férje, a vőlegénye, a főnöke? Nem, egyszerűen csak a kedvesem. Anyajegy? Érdekes, és hol van az a bizonyos anyajegy? Itt van az anyajegye. Aha, értem. Mit is mondott, hogy hívják? Pavlov, Jura Pavlov. Pavlov, hát ezzel kellett volna kezdeni. Miért keresi? Ez magánügy, kérem. Elnézést. Aha, magánügy. Mi nem foglalkozunk magánügyekkel, kedvesem. Mi a minisztériumban... De hiszem ma kedv van. Ha is?
félfogadás személyes ügyekben ki van írva az ajtóra. Igen, de ez csak a munkatársainkra vonatkozik. A mieinkre. Maga még nem a munkatársunk. Tudja mit? Adok önnek egy aláírást. Miféle aláírást? Hát arról, hogy ha majd belépek ide dolgozni, nem fordulok önhöz. Ön viszont most előlegként... Olyan nagy a szerelem? Olyan szerelem ez, hogy a címét sem tudja? De hisz nem ez a legfontosabb. A cím meg is változhat. Szia! Figyelj! Van itt egy dolog, mondd. Dolgozik nálatok Pavlov? Azt hiszem az intézetben. Kérdezd meg. Mi is a neve? Júra. Júri. És az apai neve? Azt nem tudom pontosan. Mit tud egyáltalán róla a nevén kívül? Feltaláló. Ó, micsoda ismertetőjel. Ha nem talált volna fel semmit, biztosan mindenki ismerné. Hát lehet. Igen. Igen, értem. Igen. Köszönöm. Itt a feltalálója. Nagyon köszönöm. Szia. Figyelj csak! Nekem szólt? Gyere ide! Miért? Milyen süket vagy? Nem, miért? Kérdezni akarok valami fontosat. Igen, elnézést, de dolgom van, sietek. Dolgod van? Nekünk talán nincs? Honnan van ez a kalap? Az én kalapom. Azt kérdeztem, honnan van? Lengyel? Francia? Nem, magam csináltam. Na, és ez tetszik? Jaj, igen. Úgy látom, vidéki vagy. Igen. Jóra Pavlovot keresem. Júra Pavlovot? Igen, nem tudja, melyik a szobája? De tudom. Tudja? Igen. Melyik? A 17-es. Jaj, nagyon köszönöm. A jegyzőkönyvet hoztad? Nem, magánügybe jöttem. Magánügyben? Ilyen kalapban magánügyben? Elment megtömni a majmot. Mit csinál? Ebédel szemben. Ja, nagyon köszönöm. Kérem. Jaj, bocsánat, én... Semmi baj. Oh. Jaj, elnézést. Nem járt itt? De igen. És visszajön még? Nem. És hogy találom meg őt? Talán segíthetek valamiben. Nem, magánügyben keresem. Magánügyben? Igen. Kezdheted volna ezzel.
Jó napot! Szia! Gálka, te vagy? Nem. Jó napot! Jóra itthon van? Nem, Jóra még nincs itthon. Pardon. De hamarosan megjön. Akkor jó. Azt hittem, hogy Gálka vagy. Elnézést, Natasa. Azt hittem, hogy Gálka jött. Érted? Nem baj, de nem vagyok Natasa. Nem, Natasa. Nem. Nem, Natasa. Hát, pardon. Elnézést, tehát Jóra mondta azt, Semmi, semmi. Kátya vagyok. Kátyának hívnak. Igen. Nagyon örvendek. László. Maga László. Bocsánat. Oh, jó napot. Jó napot. Annyit hallottam már magáról. Kérem, kapcsolja ki. Köszönöm. Én sokat hallottam magáról. Hogy? Én hallottam magáról. Sokat. Ja, hogy Na. hallottál róla sokat, igen. Sokat. Hogy kitől? Kitől? Júrától. Jórától. Jaj, de jó. Jórá. Mondja, sokat mesélt magának rólam? Na, magának rólam mesélt. Na? Hogy rólad sokat mesélt. Nagyon sokat természetes. mesélt. Jaj, de jó. Rengeteget. Örülök. Fáradjon beljebb, kérem. Nem. Megvárom itt. Miért? Vendégek lesznek, rosszkor jöttem. Dehogy, semmi baj. Nem baj. Fáradjon csak beljebb. Köszönöm. László! Igen! Téged nagyon vár valaki. Tartsd az ajtót. Szűzanyám. Na, ki jött hozzánk? Ki jött hozzá? Itt vagyok. Na, Hogy találtál meg? a címed alapján. Honnan vetted a címet? Te adtad nekem? Én? Igen? Nem emlékszel? Biztos vagy ebben? Hiszen itt vagyok. Tulajdonképpen igen. Itt vagyok. Ja. Szűzanyám. Te jó Isten. Nem emlékszel? Télen, Verneársban, amikor nálam jártál. Nem akartad, hogy jöjjek? Tulajdonképpen emlékszem. Mondtam is, csak hát a cím... Akartalak hívni, írni is készültem, de... Hát akkor mégiscsak örülsz, hogy itt vagyok, Júlia? Persze, természetesen, csak olyan váratlanul jöttél, mondhatni derültékből. De látod, mi a helyzet? Vendégek jönnek. Zavarok talán? Igen. Nem, tulajdonképpen... Miért? Dehogy. Nagyon jókor jöttél. Csak hát... Nem... Mit ünnepeltek, születésnapot? Miért? Mert hát ma hétköznap van. Nálunk ahogy prémiumot kapunk, ünnep van. Kiküldetésbe jöttél? Én szabadságra. Aha, délre? Nem. Délnyugatra. Jó fej vagy. Megírhattad volna, hogy jössz. Akkor várlak. Hogyan? Azt mondtad, megvan a címem. Ja, igen. De ha írni sem volt időd, várni sem tudtál volna, nem igaz? Igaz. Figyelj csak, most ne beszéljünk erről, ne kapkodjuk el. Ha a vendégek elmentek, mindent De megbeszélünk. mit beszélünk meg? Jaj, hát van mit. Még ma? Igen, majd ha elmentek a vendégek, jó? Na? Figyelj csak. Neked sehova se kell menned. Hol szálltál meg? Még sehol. Vagy úgy. Jaj, de ha neked kényelmetlen, akkor én mehetek szállodába is. Nem. Dehogy. Ellenkezőleg.
Azt hittem, a rokonoknál szálltál meg. Hiszen tudod, a rokonok milyen sértődékenyek? Nem tudom. Nekem itt nincs senki. De ha nagyon... Nem. Csak hát tudod, a szüleim. Ja, Aha. nem mondtad, hogy a szüleiddel laksz. Jóra, én nem tudtam. Én akkor most... Várj. Hamarosan hazajönnek a színházból, és akkor meglátjuk, hogy kitalálunk valamit. A vendégek, bocsáss meg. Nyitva van! Hogy ilyen korán? Későbbre vártunk. Untam magam. Mellesleg disznóság ilyen cipekedés rám bízni. Jaj, ti is elintézhettétek volna. Szia. Szia. Ismerkedjetek meg, ez Kátya. Ő meg Léna. Nagyon örvendek. Igen? És minek örülsz annyira? Hagyd abba, ne ugrálj. Kié vagy? Júra, tiéd vagy Lászlói? Léna, mondtam már, hogy elég volt. Milyen értelemben? Rossz értelemben. Vagy egyedül vagy, mint a fociban, a söpröget? Hagyd abba. Kátya nem moszkvai, még félreértheti. Vagy úgy. A fiúk áttértek a periférikus káderekre. Mi az? Kipusztultak a moszkvai csajok? Szervusz. Szervusz, Léna. Honnan jöttél? Vernejársból. Ó, a nagy építkezés, a terv sarkköve. Miért nem figyelmeztettetek? Átfutottam volna az újságokat. Lenne miről beszélgetnem a kisasszonnyal. Bizonyára te irányítod azt a lépegető exkavátort. Nem. Óvónő vagyok. Az üzemi óvodában. Hogy nem jöttem rá rögtön. Júrocska nagyon szereti, a babusgatják őt. Na, ebből elég volt. Ne hallgassál, szereti bolondá tenni az embereket. Kedvenc szórakozása. Nincs semmi baj. Nagyon értek mindent. Neked mindig minden jó, mindennel meg vagy elégedve, fogd meg. Milyen értelemben? Na tessék, folyton az érdekli, milyen értelemben, amikor értelmetlen. Mi értelmetlen? Nem? Minden értelmetlen. Na most már elég. Ez a házi buli is. Ne haragudj, nem értem. Ő maga sem érti, de nagyon szeret szerepelni. Szeret szerepelni, mi? Az öregek itthon vannak? Nincsenek. Kár. Az anyósunk egyszerűen Léna, elragadó. elég volt. De ne figyelj rá, mindent, amit mond, el kell osztani 2-vel vagy 3. Haladásom, múltkor azt mondtad, hogy 4-gyel. Utállak. Ne beszélj, mióta. Öreg vagy te. Ehhez a kislányhoz, papuska. Azért nem kell megfojtani. Промчался день, и мы его назад не вернем. Но плакать и печалиться не стоит о нем. Ведь это угрюмый философ придумал, что мы лишь раз на свете живем. Что было однажды, может быть дважды. Все повторится, звезды и птицы. Júra! Nem akarod velem menni. Júra! Júra, légy Gyerekek, egy szót sem a munkáról. Gyere! Minden esetben próbáld. Miért vagy ilyen komoly? Miért hallgatsz? Fogytál. Mit? Mondom, fogytál. Sok a munkád. Há? Tása, mit is mondtál? Várj csak! Észak-Gulyás! Mit csinálsz? Hiszen ez magyar paprika, puskapor, dinamit! Поэтому ты зря не грусти, потерю не оплакивай, Júra! Na mi van? Szeretnék veled... Na, megismerjük? Igen, hasonlít Bojarszkira a színészre. Ez ő, személyesen. Igen, ilyen szomorú. Hiszen a filmen mindig olyan vidám, Minek örüljön, most nem dolgozik.
Mindig is ilyen komoly volt, együtt jártunk iskolában. Sőt, egy padban ültünk. Most ő a vásznon, mi a nézőtéren. Igen, én a rongyon, ti meg az éjjel. Na igen, de te premier plánban, mi meg a sötétben. De ha elalszik a lámpa, én eltűnök, ti meg szépen hazamentek. Na, hagyjuk ezt. Inkább énekelj valamit. Különös magam mindig olyan vidám a filmem, most meg úgy beszél. Máskor mindig olyan vidám, most miért nem? Én most a saját szavaimat mondom, érti? Találj ki neki egy jelenetet, mindjárt vidám lesz. Milyen jelenetet? Például, hogy bizonyos ember bizonyos szituációban... És hogy kell csinálni, hogy mulatságos legyen? Na figyeljen ide, én például minél komolyabb vagyok, annál jobban nevetnek rajtam. Érti, hogy mit mondok? Igen? Én már mindent kigondoltam. Egy szóval, megérkezel egy nőismerősödhöz, így. Már is mulatságos. Mi ebben a mulatságos? Az én nőmhöz, nagyon mulatságos. Nem, komolyan. Ha komolyan, az még mulatságosabb. Na, és hogyan tovább? Na figyelj, megérkeztél, s nála egy másik férfit találsz. Eredeti szituáció. Figyelj, hol szálltál meg? Még sehol. De ne aggódjatok, majd valahogy szállodákban. Nem tudom. Te talán országgyűlési képviselő. Még nem. Bár ez esetben lennének Moszkvában más ismerőseid is. De ha nem, akkor ne nyüzsögj. Nem érdemes. Na, kitalálunk valamit? Minek kitalálni? A kisasszonyt magamhoz veszem. Mi az, hogy magadhoz? A barátom barátja, a barátom. Na nem. Ne nyugtalankodjatok, én tényleg szállodába megyek. Nem, ez az kínos lenne. Kinek? Neked? Miért nekem? Neked. Most látod először, nem is ismered. Remek, egyúttal megismerkedünk. Lesz miről beszélgetnünk. Miért nem egyenesen hozzánk jött? Léna? Magyarázd meg, kérlek. Miért nem hozzánk jött egyenesen? Kátya válogatott, hogy kinél lakjon. Nem értem. Nagyon felkapott, nagy a konkurencia. Nehezen csaptam le Jurocska kezéről. Jurocska, igen. Nagyszerű, igen. Ismeri Jurocskát, igen? Ó, de még mennyire? Régi barátok. Még gyerekkorból. Együtt jártak iskolába. De hiszen még egészen fiatal. Júra, ifi vezető volt náluk. Együtt táboroztak.
Verseket szavalt a tábortűznél. Kedves kis teremtés! Mint a moziban. Aha, csak a vége rosszabb. Miért? Mert a film vége happy end. Miért? Hát te... És te? Én nagyon boldog vagyok. Igen? És régóta? Nem egészen. Na látod, hiszen te művelt vagy. Mint kiderült, tanultad. Ha valami elvész valahonnan, az máshol feltétlenül jelentkezik. Az anyagmegmaradás törvénye. Az aljasság törvénye. Nehogy magadra vedd, ezt úgy általában mondtam. Ha valaki boldog, valakinek boldogtalannak kell lennie. Az egyensúly miatt. Kénytelen kompenzálni. Földön túli szépséggel. Dehogy, te olyan szép vagy. Főleg naplemente után, és háttal az ablaknak. Te remek nő vagy, aki folyton viccelődik. Én a szomorú vagyok, nem bírok magammal. Szoktál te szomorú lenni? Hiszen olyan boldog vagy. Tudod, gyakran szomorkodom. Hiszen a boldogság csak állapot. Most van, aztán nincs. És amikor boldog vagy, mindig attól félsz, hogy egyszer csak elveszíted. És ettől elszomorodsz. És amikor nincs boldogság, akkor az ember vidám? Amikor nincs mit elveszíteni, nincs min bánkódni. Érdekesen értelmezed. Tetszik? Milyen szép. És megy is? De még hogy? Különben majd meglátod. Ülj be. Én be? Te be. Jaj. Na, igyekezz. Jaj, hű, de jó a tiéd. Még nem, de ennek nincs jelentősége. De hát idegen kocsiba, hogy gondolod ezt? Ez zavarba hoz téged. Csak ülj és várj. Mire várjak? Arra, amiért jöttél. Léna! Léna! Majd találkozunk. Hova mész? Szia. Hol van Léna? Nem tudom. Azt mondta, találkozunk, és elment. Na? Milyen a kocsi? Ó, csodálatos. Magam szereltem össze. Az utolsó csapat. Nem mondd. De bizony, hidd el. Jóra, utazunk szombaton? Hova? Jó, hogy hova? Mi az, elfelejtetted? Magyarországra. Hiszen mondtad, hogy 10-én szombaton indulsz. És szeretnéd, hogy mi. És én mindent elrendeztem. Tudod, olyan jól sikerült minden. Turista csoporttal Budapesten és más városokban az ikaruszokat gyártják. Mindent pontosan megtudtam. Úgyhogy feltétlen találkozunk. Örülsz neki? Persze, hogy örülök. De Mi az? Te nem utazol? utazom. De csak 2 hét múlva. Hogy 2 hét múlva? De hiszen azt mondtad, te meg László, direkt mindent elintéztem. De hát mikor mondtam? 2 hónappal ezelőtt. Azóta megváltozott a helyzet. Gátja. Mégis ez hivatalos kiküldetés. Ha újabb változás nem jön közbe, 2 hét múlva utazunk. Ne gyerekeskedj. A körülmények néha kényszerítenek. Na, gyere. Léna és László már várnak.
Gyerekek, nem ülünk be valahová koncert után? Így is ülünk. Úgy értem étterembe, táncol. Ülve? Miért kötsz bele minden szóba, így mondják? Furcsán mondják. Beülünk, beiszunk, jót mulatunk. Igaz, Kátyenka? Jura, Tessék. Jura, ugye szeretnéd, ha találkoznánk ott? Hol? Magyarországon. Hát persze. Duna, sült gesztenyé. Mi van? Semmi. Mama, adj egy kis lekvárt. Kínáld meg Kátyát. Paradicsomalma magam főztem. Vegyél. Nagyon köszönöm. Én mindig is nagyon szerettem a paradicsomalmát. László, maga miért hallgat? Én itt beszélek. Kátyenka, nálatok is terem paradicsomalma? Hogyne? Mindig annyi lekvárt főzünk a nagymamával, hogy nem győzzük enni egész télen. És hogy főzitek? Jaj, mama, az Istenért kit érdekel ez? Ugyan, Júra, nagyon is érdekes. Tetszik tudni, mi először szirupot főzünk az Antonovkából, és aztán az egészet együtt. Szirupot Antonovkából? Igen. Milyen érdekes. Petya, hallod? Szirup Antonovkából. És a szirupot meddig főzik? 4 órát. És az almával hányszor? 3-szor. Szárával együtt? Feltétlenül tudja, a nagymama szerint ez a lényege az egésznek. Nem tudom, valamiért nekem mindig letörik a szára. László, elfelejtetted? Késésben vagytok. Mama, Kátya Lászlóval moziba megy, még elkésnek. Igen? Mit néznek meg? Hát valami kétrészes. Akkor nem kell rohanni, nincsenek jó kétrészes filmek. Igen, ahogy Csehov mondta, a rövidség a tehetség testvére. Ezt Csehov mondta? Szerintem Puskin. Csehov, 6. kötet, 248. oldal, 3. sor felülről. Első kiadás. Helyes. Viszontlátásra. Nagyon örülök, hogy megismerkedtünk. Viszontlátásra. Köszönöm Jöjjön el mindent. máskor is, Viszontlátásra. Gyura, Na mi van? te miért van az, hogy egy ilyen helyes kislány Na a jó, barátod? mama, elég. Miért pont olyanokat Azt mondtam, fogsz? elég volt. Ha olvastad volna a klasszikusokat, akkor tudnád, hogy a legjobb orosz nők vidéken éltek. Akkor nem hajszolnád ezeket Hagyd abba. Jó napot. Szabad? Tessék, Utazom. ország? Magyarország. Magyarország. Eligazítás holnap, indulás holnap után. Éppen ezügyben kérdeznék. Nincs mit kérdezni. Holnap eljön, mindent megtud. Tudja, szeretném elhalasztani az utazást. Mi az, beteg? Nem. Csak tudja, a körülmények. Miféle körülmények? Elnézést, ez magánügy. Magánügy, ez a maga ügye, akkor ne utazzon. Nem, én szeretnék utazni, de csak 2 hét múlva. Ide figyelje, más nem óhajt? Miért talán nem lehet? Hogy nem érti? A csoportot már összeállítottuk, a maga helye le van foglalva. Talán bizony moziba hívta a lovagja. Hát, ha majd visszajött, elmennek, kedves. Nem erről van szó, hogy is mondjam. Tudja, ő is utazik ugyanoda, de csak 2 hét múlva. Már korábban megegyeztünk, neki már indulnia kellett volna, de hirtelen minden megváltozott. Mi pedig annyira akartuk, hogy együtt, náluk pedig elhalasztották az utazást, és... Röviden nem utazik. Szombaton nem, de 2 hét múlva Nem lehet. lehet. Miért? És ha maga így lenne? Hogy így? Miért? Maga mindig előre tudja, hogy mi lesz. Sőt, azt is, hogy mi nem lesz. És ha valaki lemondja? És ha nem? Hát ez a sors. Nem mondja a sors. Persze, hogy a sors. Ilyen lehetőség egyszer adódik az életben. És ő is turista? Nem.
Ő kiküldetésbe megy, a magyar autóbuszokat vizsgálja észak számára. Érti, mint mérnök utazik oda. És így egybeesett. Érti, együtt mehetnénk. Sajnos nem tudok segíteni. Talán forduljon Jurij Nikolajevicshez, ha ő megengedi, és ha hely is lesz. Igen. Én sajnos... Nagyon köszönöm, elnézést. Tudja, Jurij Nikolajevics, őt is Jurának hívják, mint magát. És régen nem láttuk egymást. És ha most nélküle utazom el, akkor még meddig? És talán maga is emlékszik, hogy van az, amikor... Amikor mi? Hát akkor, amikor... Tételezzük fel, hogy emlékszem. Na és? Segítsen nekünk. Ez így nem jó. Mindent át kell írni. Mit átírni? Hogy nem jó? Mi az, hogy nem jó? Várjon. Harmadszor gépelem át, nem csinálom még egyszer. Ilyen fura teremtés Nem maga, gépelem Istenemre át. mondom. Tegyük fel, hogy akarok segíteni. Mondom, tegyük fel. Tegyük fel, hogy hely is lenne. Tegyük fel, hogy nem csak tőlem függ. Igen, De hát a értem. szabadsága az... Ez hibátlan. A szabadsága miért? Nem gépelem át, kérem írja alá. Ez nem jó. Hány nap szabadsága van? Mennyi? 18 nap. Még hogy nem jó. Nem. És hány napja van már szabadsága? 4. 2 hét várakozás. 14 nap az utazás. Így nem futja. Legépeli már végre? Nem csinálom. Gépelje le. Erre én nem is gondoltam. Hát én most mit csináljak? Utazzon szombaton, és akkor... Kerestem, de nem találtam benne hibát. Nézze, megkérem. Igen, Ez már lehessen is. hibátlan. Jurij Nikolajevics. Nem jó. Akármit Kitalálunk mondok, valamit, sem Jurij csinálom. Várjon már, Nem mit gépelem találjak meg. ki? Ne szepáljon. Találjon már ki valamit. Gondolkozzam. Mind gondolkozzak, nem értem. Ne idegeskedjen. Nyugodjon meg. Rendben. És ha fizetés nélkül szabadságot kérnék? Ki adna magának szabadságot? Méghozzá fizetés nélküli. Tegyük fel. Nézze, ez valami abszurdum. Az építkezés ott, maga meg itt. Ha mégis? Ennyi idő alatt hová gondol? Ez abszurdum. Még hogy nem jó. De ha mégis? Vigye innen ezt a szemetet, hajat tüntesse el. Ha elintézte, jöjjön vissza, akkor majd megbeszéljük. Akkor megbeszéljük. Megbeszéljük. Miért is ne? Jaj, Ő de is jó. ura, Nem én is gépelem ura át. vagyok. Bizony, mind a ketten júrák vagyunk, és még Köszönöm, én is hogy emlékszem segít. valamire. Nagyon Vigye hálás is, haja, vagyok. vigye Nem innen. hiszem. Bocsánat, hol találom Orlover társat? Vadim Szergejevicset? Azt hiszem őt, főosztályvezetőnöknél. Jó, hogy eszébe jutott. Ő már miniszterhelyettes. Igen, milyen kár. Kár? Miért maga is erre pályázott? Jaj, nem, dehogy nem így gondoltam. Ellenkezőleg nagyon örülök. Valamennyiünknek nagyon tetszett. Hogy? Igen, a lányoknak. Tudja, Vernyársból jöttem. Ugyanis lent volt nálunk, az üzembehelyezésnél. Mondja, most már nem lehet bejutni hozzá? Hát nem. Helyezzenek üzembe újra valamit, és akkor ismét találkozhatnak. Elnézést, kislány. Maga akarja látni Vadim Szergejevics Orlovot? Igen, miért? Én rászabadítom magát. Mit csinál? Rászabadítom. Oda viszem, ahol Vadim Jaj. Szergejevics ebben a pillanatban tartózkodik. Maga pedig... Nekem nincs semmi. Semmi pánik. Tehát, Miss Kotova, fő examination, és én önnek őt, Bemutatja? ön engem vele. Megismertetem. Oké. Egyedül nem tudja elintézni? Ismeri maga az angol irodalmat, ha nem is eredetiben, de fordításban. Igen, ismerem. Elolvasott arról, hogy egy gentleman szóba álljon egy másikkal, akit egy harmadik személy nem mutatott be. De hát engem sem mutattak be magának. Oh, mein Gott. Ó, a lyukas agyam. Látja, ez az átkozott nevelés. Oh, yes. Minek magának Orlov? Tét elárulom. Nem hivatalosan, de értesülést szereztünk, hogy Orlovertársnak van valamije, és nálunk ez a valami deficit. Ezt szeretnénk kölcsönkérni. Hiszen maga anyagbeszerző.
Zsargonkártya. Én üzletember vagyok. Ismeri az angol klasszikát? Businessman, 2 felmondás, 2 gutaütés, 2 gyerek. Ó, de aranyosak. Jobbról a kislány, balról a fiú. Ugye nem akarja, hogy az apjukat harmadszor is kitegyék az állásából? Persze, hogy nem akarom. Biztos voltam ebben. Ott fenn a banketteremben Orlovertás egy francia cég képviselőjét fogadja. Honnan tudja? Vannak gyerekei? 20 lélek. Óvodában. Honnan tudja? Majd te lesznek sajátjai. Nekem legendás az emberismeretem. Egy businessman. Hány óra? 9. A desszert ideje. Az éberség tompul, itt az idő. Menjen fel a banketterembe, én majd az ajtónál várom. Ne feledjen, Misa bácsi. Miért Misa bácsi? Ön az én távoli unokahúgom. Gyerekkorában, Én ezt így nem tudom. akkor az édesanyja barátja. Anyám meghalt. Bocsásson meg. A szomszédja. De hát én innen messze lakom. Egykori tanítója. Anyagbeszerző, Gondnok, tanító. az iskola gondnoka, kiemeltek. Egy szóval bárki, csak az a fő, hogy bácsi. Miért nem szólíthatom a rendes nevén? A bácsi az olyan meleg szó. Nem szaktárs, nem polgártárs, nem elvtárs. Meleg szó. A lelken át nem a fejhez, hanem a szívhez szól. Ez különbség. Jó, én ezt nem is Káty. tudom. Nem tudom. Na, Istenem, De nem. nem tudom. Nem megy. Ó, sok szerencsét. Misa bácsi? Igen. Nagyszerű a műszer. De az ára is. Úgy látszik, hogy tetszik neki. Örülök, hogy megnyerte Erre még tetszésüket. visszatérünk. Tudom, Vadim Szergejevicset keresem. Nem ér rá. Értem, de nekem nagyon fontos. Ő hívta magát? Nem. Fáradjon ki, kérem. Vagyis igen. Mikor? Hát amikor tavaly nálunk járt. Hol maguknál? Vernyársban. No és hova hívta magát? Azt mondta, látogassanak meg, ha Moszkvában járnak. Hát most eljöttem. Jó. Hívja fel holnap a Ó, minisztériumba. ez nagyon sürgős. Ide figyeljen, egyáltalán ki maga? Ki hozta magát ide? Jevdokimov. A tervhivatal? Misa bácsi. Miért nem ezzel kezdte? Egy pillanat! Ez is fontos lenne. Na de természetesen. Erre a kérdésre is kitérünk. Elnézést kérek. Hogy Jó napot kívánok. Jó napot, Vadim Szergejevics. Jó napot, maga kicsoda? Kotova. Kátya Kotova. Kátya, valami ismer. Kátya, nagyon kedves. Na, nem emlékszik rám? Nem, ismerjük egymást? Persze, maga leplezett le engem. Lepleztem. Hol? Mikor? Vernyársban, a képemet a dicsőségtáblán. Köszönöm szépen. Valóban. Valami rémlik, igen. Na, ugye, balról a harmadik, én vagyok. Hol? Ott a táblán. Na jól van. És mit keresel itt? Kedves. Nem látod, hogy foglalt vagyok? És talpra esett. Tudja, Rendkívül bájos. hogy egyszerűen feltétlenül még ma kell. Miféle helyzetben? Nem fog megharagudni? Ide figyelj, Kotova. Hogy is hívnak? Kátya. Ebben a szállodában laksz? Nem. Tehát tudatosan jöttél ide. Igen. Megzavartad a munkámat. Mi most tárgyalunk. Ha valami semmiségről van szó, megbeszéljük a minisztériumban. Nem. Tudja, nagyon fontos. Nagyon-nagyon Úgy fontos. beszélj. Maga ismer engem? Hát Kotova vagy, Kotova. Jaj, tényleg ismer engem? Balról a harmadik. Na látja, fizetés nélküli szabadságra volna szükségem. Elnézést. Ide figyelj, Kotova nem tud józanul Igen, gondolkodni. minden csak egyszerűen nincs kihez fordulnom, és az idő megy. Maga meg mindent tudna. Mibe kerül ez magának? Segítsen, mindig itt kérem. vagy. Jó, de hol vannak? Magánál. Nálam nincsenek. Hé, most már aztán elég legyen, mit fogunk feltállalni? Hol vannak? Magánál. Nálam nincsen. Keresse. De nincs. Maguknál?
A maga táskája? Ezért fontos. Én akkor teljesítettem az ön kérését. Az enyémet? Mit? Amikor a nagygyűlésen kérte, hogy dolgozzunk társadalmi munkában, szombat-vasárnap is, hogy határidő előtt átadhassuk az alapot. Senki sem tudott volna dolgozni, ha a gyerekek otthon maradnak, és én tessék. Érdekes felfogás. És most egyszerűen borzasztó, hogy amikor önnek... Jól van, ülj le. És írd. Fizetés nélküli szabadság a saját költségedre. Vadim Szergejevics. Jól van. Gyerünk. Vadim Szergejevics, ez lehet. Az adósságot kedvesként törleszteni kell. Különben elveszted a hiteledet. Tessék! Tessék. Balról a harmadik. Kész. Igen. Jaj. Azaz nem. Misa bácsi. Ki? Jevdokimov Misa bácsi. Fura teremtés vagy. Miért nem mondtad előbb? Kényes dolog. Hívd be, kérlek. Jevdokimov, én vagyok. Jó napot, itt vagyok. Na és aztán? Hogy na és aztán? Minden rendben, megadták. Mit adtak meg? A fizetés nélkülit, most már utazhatok. Na nem mondja, messzire? Magyarországra. Hát nem emlékszik, hiszen a múltkor maga mondta éppen. De nagyon is emlékszem, Magyarországra igen. Akkor maga azt mondta, ha Juri Nikolaevics megengedi... És hát ő megengedte. Meg lehet, de én erről nem tudok. Ha ő engedte meg, forduljon ő hozzá. Én talán hazudok magának. Nem tudom, kislány, ez a maguk ügye. Most voltam nála, de nincs bent. Jöjjön el holnap bent lesz. De holnap már késő. Nézd, kislány, én tegnap már mindent elmondtam. Akkor én most mit csináljam? Hagyja abba a hisztériát, csönd legyen! Csönd! Azonnal hagyja abba! Uralkodjon magán, nyugodjon meg! Menjen oda a tükörhöz. Mosolyogjon. Többet nem fog előfordulni. A könnyek még senkin sem segítettek. Ó, megjött Juri Nikolaevics. Hely, nincs, de ő megígérte. Megígérte? Megígérte. Menjen, kislány, harcoljon. Hova menjek? Menjen, de rólam egy szót sem. A kalapács. Igen. A papírját is. Vigye a papírját is. Menjen már, menjen. Tessék. Mi ez? Megkaptam a szabadságot. Ne izgulj, persze, hogy elküldöm neked. És most mit parancsol, mit tegyek? Le akart rázni, mi? Egy szóval becsapott. Ez igen. Ezt nevezem. Először látok ilyen gyors ügyintézést. Még megfelelő csoport sincsen. Meg akart szabadulni, mi? Micsoda helyzetbe hozott. Egyszerűen sarokba szorított. Ne nézzen így rám. Ne nézzen, nem kell így rám néznie. Hiszen én még nem mondtam nemet. Nézze át a prospektusokat. Nem kell a maga prospektusa. Nem akar prospektusokat nézni, akkor adja ide a kalapácsot. Nyugalom. Várjon itt. Várjon. Mindjárt visszajövök. Mindjárt. Még nem mondtam nemet. Nem kellett volna ígérgetni. Istenem, micsoda erő. És még azt mondják, nincs lángoló szerelem. Íme itt van. Hát persze, maga csak tudja. Ó, Istenem. A pickónak micsoda szerencséje van. Jóra egyébként névrokonom. És maga irigyli, igaz? Nem, de ez a lány felperzselhet mindent. Tudom, maga szeretné megúszni épségben. Pedig lefogadom, szívesen látnának darabokban.
Valamit sürgősen tennünk kell vele, valamit tenni kell, valamit csinálni kell vele, valamit tenni kell vele. Ki a következő csoport? Ada. Sajnos az enyém. Aha. És az is, hogy 2 éve nem voltam szabadságon. És azt hittem, hogy kicsit kifújhatom magam. De erre hoz a csoportomba egy ilyen diverzáns. Nem, kedveském, ez a liba a szerelmével szétzilálja az egész csoportot, igen. A szerelem pedig vírus, epidémia, és én feleljek, érte? Ada, könyörgök. Nikolajevics! Kérem! Ne is kérjen.